És most felsoroljuk a Föld országait. Dalban előadja Jakó Warner. Amerika, Kanada, Mexikó, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Picike, Dominika, Kuba, Karibia, Grönland, El Salvador, Puerto Rico, Kolumbia, Venezuela, Honduras, Guyana, Birit, Guatemala, Bolívia, meg Argentina és Ecuador, Chile, Brazil, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahama, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Francia, Guyana, Barbados és Guam. Norvégok, a svédek, Izland és a finnek együtt a két német föld. Svájcna meg Ausztria, csehek, Szlovákia, olaszok, török, görög. Lengyel, Románia, Skótföld, Albánia, írek és ruszki, Omán. Bulgária, szaudi, arabok, magyarok, Ciprus, Irak és Irán. És Szíria, Libanon, Izrael, Jordán, Yemen, Kuwait, Bahrein. Ez Hollandföld, Luxemburg, Belgák, Portugál, frankangol, dánok, spanyol. India, Pakisztán, Burma, Afganisztán, Tájföld, Nepál és Bután. Kambodzsa, Malájföld, Banglades, Arime, Kína, Korea, Japán. Mongolok, Laos és Tibet, Indonéz, a Fülöp-sziget, Tajván. Sri Lanka, Guinea, Szumátra, Új-Zéland, Borneo meg Vietnám. Tunézia, Marokkó, Uganda, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Botswana. Mozambik, Zambia, Sváziföld, Gambia, Guinea, Algéria, Ghana. Burundi, Lesotho és Malawi, Togo, így spanyol Szahara volt. Niger, Nigéria, Csád és Libéria, Egyiptom, Benin, Gabon, Tanzania, Szomália, Kenya és Mali, Sierra Leone, Algír, Dahomey, Namíbia, Szenegál, Líbia, Kamerun, Kongo, Zaír, Etiópia, Guinea-Bissau, Madagaszkár, Ruanda, Majorka, Kajmán, Hongkong, Abu Dhabi, Katár, Jugoszlávia, Dél-Mauritánia és Transzilvánia, Monaco, Liechtenstein, Málta, Palesztina, Fiji, Ausztrália, Szudán.